Sziasztok! Ma arról szeretnék beszélni, ami óriási hatással volt az életemre. Hogyan lehet megváltoztatni a szokásaidat, hogy megváltoztasd az életedet? Az egyik kedvenc idézetem Arisztotelésztől szól, és ami így hangzik: azok vagyunk, amit újra és újra csinálunk. A kiválóság tehát nem cselekedet, hanem szokás. És ez az egyik kedvenc idézetem. És ma ezt egy kicsit más szemszögből szeretném megközelíteni ezt az egészet, és ennek pedig az az oka, hogy ha egyszer megérted, hogy hogy működik az agy, akkor nagyon nyilvánvalóvá válik, hogy miért olyan fontos megváltoztatni a szokásaidat, és hogyan kell ezt megtenned. Tehát amit az idegtudomány mond nekünk, az az, hogy átlagosan naponta 60 és 70 ezer gondolatra gondolunk naponta. És abból a 60-70 ezer gondolatból, amit gondolunk, körülbelül ennek a 90%-a újrahasznosított gondolat. Szóval az előző napi gondolatainkat gondoljuk. Ez azt jelenti, hogy napi szinten ugyanolyan típusú élményeket hozunk létre, ugyanúgy érzünk és ugyanúgy gondolkodunk, tehát ha folyamatosan ugyanazt csináljuk, ugyanazt az eredményt fogjuk elérni. Ha új tapasztalatokat akarunk szerezni, meg kell változtatnunk a gondolkodásmódunkat, majd meg kell változtatnunk azt, ahogyan érzünk és amit teszünk. És ahogy gondolkodsz, az mindig befolyásolja azt, ahogyan érzel. Hiszen az érzelmeink is a neurotranszmitterekből és a szervezetben lévő hormonokból származnak, mint például a vasopresszin, a dopamin, vagy például a szerotonin. Mindezek hatással vannak arra, ahogyan érzed magad, és általában abból erednek, ahogy gondolkodsz, mert először jön a gondolat, és azt követi az érzelem. Tehát az érzelmeink befolyásolják a gondolatainkat, és a gondolataink is befolyásolják az érzelmeinket. És erről beszéltem a legutóbbi videómban is, hogy ha megváltoztatjuk azt, ahogy gondolkodunk, akkor megváltoztathatjuk az érzéseinket is, és kiterjeszthetjük a komfortzónánkat is. Tehát amiről beszélni akarok, az a 3 módszer, amellyel megváltoztathatjuk szokásainkat. Rájöttem, hogy a szokások megváltoztatásának egyik legegyszerűbb módja az, ha napi szinten csinálod, mert minél következetesebben csinálod, annál könnyebb lesz. Az első fő lépés a szokásod megváltoztatása felé a környezeted megváltoztatása. Tehát tudva, hogy napi szinten 60-70 ezer gondolatunk van, és ezek 90%-a újrahasznosított gondolatok az előző napról, nem kérdés, hogy a legtöbbjük abból a tényből származik, hogy ugyanolyan típusú környezetben vagyunk. Felkelünk, ugyanazokat a dolgokat csináljuk minden nap, ugyanazokra a helyekre járunk, ugyanazokkal az emberekkel beszélgetünk, és folyamatosan ugyanolyan témákról is beszélgetünk róluk. És ez ugyanolyan típusú tapasztalatokat hoz létre, mert ugyanabban a környezetben vagyunk. Tehát a legegyszerűbb módja annak, hogy megváltoztassuk szokásainkat, ha megváltoztatjuk a környezetünket. Tehát ha például nem megyünk például gyors étterembe, hanem ahelyett valahova máshova mennénk el, ahova nem szoktunk eljárni, hogy megtegyünk valamit, amit még nem tettünk, annak érdekében, hogy kikerüljünk ebből a tevékenységeink szokásos birodalmából, és változást hozzunk az életünkbe. És ennek azért is van értelme, mert a legtöbb inger, az ingerek, amik az 5 szervünkön keresztül jönnek, a külvilágból érkező információból származnak. És amikor ugyanabban a környezetben vagyunk, akkor ugyanazt a típusú információt állandósítjuk, ami bejön. Tehát az első dolog a környezet megváltoztatása. A második tippem az, hogy kezdjünk kicsiben. Sokszor jönnek az emberek, és megteszik ezeket az újévi fogadalmakat, hogy például el fognak kezdeni edzeni, hogy le fogják adni ezeket a súlyokat, és hogy elkezdenek keresni nagyobb összegű pénzeket, és nagyon sok ambíciójuk van. És ezzel nincs is semmi baj, de úgy lehet igazán elérni valamit, ha kicsiben kezded. Tehát ha azt mondom, hogy napi 2 órát megyek az edzőterembe, hogy megváltoztassam az érzéseimet és a kinézetemet, és hetente 5-ször fogom csinálni, ez kevésbé valószínű, ha egyáltalán nem járok edzőterembe. De ami valószínűbb, hogy napi 10 percre elmegyek az edzőterembe, elmegyek kicsit kardiózom, és aztán hazajövök, és ez sokkal erősebb és valószínűbb,
mert ez egy elérhetőbb cél, és ha ezt következetesen csinálod, akkor rájössz, hogy akkor egy kicsit elmelheted a tétet, és ha ezt következetesen csinálod, akkor később kijebb és kijebb tágíthatod a határaidat. Tehát a második tipp, kezd kicsiben. A harmadik tipp az elszámolhatóság. Az elszámolhatóság olyas valami, ami nagyon erős dolog, mert akkor nem csak magadnak mondod, hogy ezt meg fogod tenni, hanem valaki másnak is. Még akkor is, ha néha cserben hagyjuk magunkat, és ami teljesen rendben van, nehéz cserben hagyni valaki mást, aki felelősségre von minket. Tehát az ötlet az, hogy az elszámolhatóságot eszközként használhatod, és lehet például egy barátod, vagy talán egy családtagod, aki talán minden héten bejelentkezik, vagy felhív, üzenetet küld, hogy megnézze, hogyan állsz a célod elérésével. Tehát a harmadik dolog az elszámolhatóság. Visszatérve az idegtudományhoz egyébként, ha napi 90, vagyis napi 60-tól 70 ezer gondolatunk van, és ennek 90%-a ilyen megszokott, habituális gondolat, az ebből való kijutás nyilvánvalóan a más gondolatok képzése az agyunkban, és azáltal, hogy ezeket a különböző gondolatokat másképp gondoljuk, másképp is érezzük magunkat. Egy másik mondás az idegtudományban az az, hogy az idegsejtek, amelyek együtt tüzelnek, összekapcsolódnak. Ez azt jelenti, hogy minél következetesebben gondolkodsz az új módon, annál könnyebb lesz, mert a gondolataid elkezdenek összefonódni. Új neurokapcsolatok hoznak létre ezek a gondolatok, amelyek állandóvá válnak, és könnyebbek lesznek ezt előhívni. És utána, hogyha könnyebben előhívod, akkor könnyebben meg is tudod tenni. Ezért van az, hogy ha valamit következetesen és eleget csinálsz, akkor az egyre könnyebbé és könnyebbé válik, mert ezeket a kapcsolatokat az agyadban összefonod. És egy dolog, amit ezek az információk tanulmányozása során észrevettem, az pedig az, hogy az emberek mindig következetesen definiálják magukat, következetesen határozzák meg magukat. Tehát arra bátorítalak, hogy határozd meg magad úgy, ahogy szeretnéd, hogy mások téged definiáljanak. Válaszd ki, hogy mi az, te választhatsz. Ne légy áldozata a szokásaidnak. Alakíts ki új szokásokat az alapján, amilyen szeretnél lenni. Vizualizáld, hogy megteszed ezeket a dolgokat, majd tegyél lépéseket feléjük, és hatalmadban állhat, hogy megváltoztasd az életed. Ez az én életemet is megváltoztatta. Néhány szokás, amit megváltoztattam, és ami valóban megváltoztatta a mindennapi érzéseimet, nem csak a testmozgás, de a meditáció is. Számomra a meditáció volt a legfontosabb dolog, amit valaha csináltam az elmúlt 4 évben következetesen. És ez a meditáció, ez megváltoztatta a mindennapi gondolataimat és érzéseimet. Majd erről egy későbbi videómban beszélek, de rengeteg kutatás és tudomány van, amely megmutatja az agy és a meditáció közötti erőteljes kapcsolatot, és azt, hogy milyen érzéseket vált ki a meditáció az emberből. Valójában több dopamint és szerotonint szabadítasz fel, amelyek boldogsághormonok, amikor a meditáció általános szokásoddá válik. A meditáció a napom első és utolsó 30 perce, és nálam ez már egy bevált szokás, és teljesen megváltoztatta az életemet. Remélem, hogy ez a videó segített nektek hozzátenni valami értéket a napotokhoz, és várlak titeket egy következő videóval. Addig is sziasztok!